376 millió forint, vagy ha úgy tetszik, 975 000 euró. Ennyi támogatást kapott összesen idén és tavaly a Bethlen Gábor alaptól az a szlovákiai magyar szervezet, amely állítólag közvéleménykutatásokat készít Dél-Szlovákiában. Sikerült felvennünk a kapcsolatot a Prorégia kultúra vezetőjével, Németh Lászlóval, aki azt állítja, hogy a mintegy 1 millió euróból készült felmérésekből egy kiadványt is összeállítottak. A kiadványt azonban nem tudta elküldeni nekünk, sőt a címére sem emlékszik. Azt állítja azonban, hogy több száz magyar lakta település polgármesterének kiküldték. 10 szlovákiai magyar önkormányzatot kerestünk fel, azonban egyetlen helyről sem kaptunk olyan információt, hogy ismernék a szóban forgó kiadványt. A közvélemény.sk honlapon, amelyen keresztül a felméréseket végzik, a kérdőívek feldolgozásának módszertanáról nem találtunk közelebbi információt. Azt viszont megtudtuk, hogy a résztvevők között egy női és egy férfi kerékpárt is kisorsolnak. A szervezet bejegyzett címén Szepsiben egy nyugdíjas klub működik, amelynek vezetője azt állítja, hogy évek óta senki nem használja rajtuk kívül az épületet. Ha kíváncsi vagy a részletekre és a szervezet vezetőjével készített nem mindennapi interjúnkra, keresd cikkünket a napunk.sk-n.